Sziasztok, Frici vagyok, és most pókerezünk egy kicsit. Természetesen tornába, 80 player lesz ellenünk. Abban 80-ban mi is benne vagyunk, szóval csak 79. És amatőrben, mert olyan béna vagyok ebben a játékban, hogy az eszméletlen. Szóval annyit kell tudni a tornáról, hogy mindenki 1000 dolcsiról indul, és azt baszhatja el. I'm folding. Call. I keep on. Fold. Call. Call. 6-os 3-assal tartsuk el? Call. Tartjuk, mert Oké. miért ne? Ez az 3-as pár! Okay. Ha? Check. Nem kellett volna kiállni. Check. Check. Bet. Okay. És meghallotta. Call. Meghallotta. Meghallotta. Mi legyen? Mi legyen? I got out. Befordulunk, mert Call. 3-as párral nem. Fold. Call. I fold. Check. Hey, I risk. Call. Call. És a Okay. pénz lesz Check. ezután. Check. Yo, baby. Incredible. Aha. Aha. Szóval ezt a kört simán nyerhetük volna mi is. Értem. Király 2-es. Call. I got out. Call. Call. Fold. Király 2-es se tartsuk, az nézzük I az keep első on. 3 lapot. Call. Okay. Check. Oh my god. I'm checking. Bet. I'm raising. I'm folding. I got Én is out. oda- All in. Fold. Call. Check. Check. I check. I'm checking. Na, Lara Yes, kiesel? damn it. Aha. Aha. Szóval te vagy ott a nagyon mázlista emberke. Fene egye meg. Oh my god. Call. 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 Jó, úgy látom mindenkinek jó lapja van. Call. I'm out. I check. Na, I'm na, na. checking. 9-es? Check. Valahol? Nincs. Okay. Zsír. Check. Mindig I is bet. szerettem volna. Call. Tartjuk! Different. 9-es pár kézzel, Oh. hey, hey. I keep on. Call. Mindenkinek jó Call. lapja van. Check. 9-es! Check. Bet. Call. Nem áruljuk el magunkat, Call. csak tartunk. Call. De szép nyeremény van középen. Raise. All 2000. in. 2000. I'm out. Ki fogunk esni, srácok. All in. Ennyi. All in. 3 körös póker. Hey man. Nyertünk! Ez az 5000. Vagy 4720-os. Oh my god. Profik vagyunk. Hát de nem. Hát pedig igen. Fold. Call. Tartjuk. Fold. Van pénzünk, szóval most tartunk mindent. Check. Igen, 5-ös 3-as. Van egy 5-ös párunk. Check. Bet. I risk everything. All in. I keep on. Tartsuk, 120. Okay. És nem jött be. Check. Van egy 5-ös párunk. Ezt is hoztuk! Oh, jók vagyunk. Jók vagyunk. Call. Jók vagyunk! Call. I'm out. Check. Csekkolunk. Semmi Check. 10-es? Check. Bet. Raise. Elmelek még 40-et. All in. Call. Call. Hát itt van. Neki van pénze. I'm betting. I fold. Jó. Jó. Ó, nyertünk 300 dolcsit. Kértettük őt is. Akkor csak ő neki van pénze. I risk everything. All-in traktál. 7-es, 2-es. I 60 call. dolcsi. Jó, megnézzük, hogy mi van. Check. Check. Okay. Semmit nem lesz. Bet. Nem. I'm Köszönöm. folding. Yeah. Ász! Szegény. Jó, aha.
Becsatlakoztak hozzánk. Volt egy kis tömörülés, meg kiütöttem mindenkit az asztalnak. Amúgy nem. Call. Lényegtelen. Call. Fold. 6-os 2-essel mit tartunk? Nem Fold. tartom. Fold. Check. Okay. Check. Egyből I nagy lapok call. jöttek. Call. Jöttem. Raise. Call. Fold. Raise. I keep on. Call. I call. Check. Na, Oké. ki fog kiesni már az elején All megint? in. All in. Mondtam. All in. Hárman. Incredible. Ki nyert? Két ember bejött. Két ember megy is. Sziasztok. Jó. Jó kis jumbóka. Meg 5-ös. De... ezt még Fold. mindig nem tartom. Call. Check. Okay. I'm Ajha! Bet. Ajha! Így kell. Call. Így kell elosztani az első 3 lapot, nem? Check. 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 Lett volna, hogy nem. Hallod, most égnék. Égnék, mint az atom. I'm checking that. Bubikám. I call. I'm folding. Fold. Yes. Úgy. Aha, te miért vitted? Magas lap miatt? Ja, mi így is mi vagyunk a leggazdagabbak. És ő a második. És valami Gabriel, ő lenne a harmadik leggazdagabb. Sandra nincs nálunk? Nincs nálunk. És itt van a... Call. Na, tartjuk nem. Megnézzük az első 3 lapot. Call. Fold. Okay. Oké. Check. Check. 7, 8, 9. I check. Check. Egy ász. Check. Hát ebből semmi nem lesz. Check. Check. I bet. Call. Ez mi? 6-os? 6, 7, 8, 9. Fold. Call. Oh. Ott az ász. Ott az ász. Nem van. Jön valami jó lap nekünk is? I call. I fold. I'm raising. Akkor nyald meg. Fold. Call. Játszatok le ketten. I check. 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 I'm checking. Okay. Check. 4-es, 7-es. 7-es párral vitte. Szép. Aha. Aha. Ezek a zenék. Fold. Remélem nem tiltja a I'm YouTube. folding. Call. Fold. Call. Check. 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 Oh my god. I'm checking. Hát nekünk egy kibaszott párunk Check. nem lesz. Okay. Mondtam én. Mondtam Check. én. Check. Full house. Vesztettünk 2000 zolcsit, amit semmit nem nyertünk. I'm calling. Call. Call. I call. Megnézhetjük az első Call. 3 lapot. Check. Aha, 2 pár. Check. I'm checking. Check. Szép. Bet. Oh, Raise. Fold. srácok, ez nagy mes lesz. Call. Call. I call. Ajha. I got out. Okay. Csekkelek. Check. Check. I check. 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 I check. Check. Nyertünk! Juhu! 9000 dollárunk van, és messze mi vagyunk a leggazdagabbak. 4-es pár kézbe. Ez már jót jelent. Call. Fold. I'm calling. Ja. Amatőrt legalább jól nyomjuk. I'm checking. Na. Bet. Nincs 4-es, nincs I'm 4-es. calling. Call. Tartjuk, mert Fold. 4-es. 4-es. Check. Mert az 4. I check. Jaj. Check. Igen, igen. I check. Nem tudom. I'm checking. Csekkelek. Check. Na. Ő vitte. Ne, 8-asra. Zsír. Uh-huh. 9-es, 7-es.
Érdemes megnézni az első. Call. És nézzük meg az Fold. elsőt No se. problem. Call. 160-at nem adok azért, I'm hogy megnézem az folding. első 3 lapot. I'm checking. Aha, Check. Check. szép. Check. Bet. At 4. Call. Fold. Check. I'm checking. Great. Incredible. Szép. Vitte, elvitte mezőre. Milyen jó lapok! Call. Tartjuk! Hát ilyen lappal? Nehogy már. I'm out. I keep on. Te is gyerekem. Check. De sincsen semmink. All in. Ez az. All in. Call. I got Tartjuk. out. És ezt bedobta. Bullshit. Bullshit. Szia! Cut. Szép. Kiejtettünk egy embert. 64-en vannak még I go játszmában. out. All in. Ez jó. I'm calling. Ezt tartom, mert I fold. ez Call. tűnik. Check. Sekkelek. I'm betting. Hát azért, Call. mert sajt. Check. Check. Tegyél rollint. Check. Tegyél rollint! I check. Akkor ne. És vitte, mert ászpár. Ászpár. Ez magasabb lap. Második. Mindegy. Kiejtettünk még egy embert a tornából, mondjuk úgy. Call. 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 Check. Call. Check. 9-es, 7-es. I'm checking. Vittünk Bet. mindent. Ja, már. Fold. Fold. Jaj, és Fold. oda. Szép. Ez 600-as. Király 3-as, ezzel mit csinálja? Raise. Elárulod? I'm folding. I keep on. Call. Check. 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 I'm checking. Check. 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 Aha. Laza kis sor, mert ő megteheti. Király 3-as. Egyre jobb! Call. De ezt megnézzük, mert Call. megnézzük és I'm kész. folding. Check. I bet. Nem, kösz. Nem, Fold. egy elég volt. Fold. Vigyed azt a 200-at. Mennyit nyerték? 200-at. Mondtam én. Ez a tudsz. Raise. Okay. Raise. Nem, Calling. mi vagyok én. Fold. Call. Bet. I'm out. I'm out. Ajha, csak úgy feladták. Azt All 4-es. in. Olyan szinten veszítjük a I fold. I fold. napokat, mint atom. Building. 9200 óra azért jól lemente. I got out. Call. Jól lement a pénzmennyiségünk. Call. I got out. És semmi Check. probléma. I Pika. check. Check. I'm checking. Dear me. De mik ezek a lapok? Te Jézus Isten! Fold. I call. Call. Okay. Check. Check. A kettes pár! Ez az. I check. Nyertünk Check. volna. I'm betting. I fold. Call. I bet. Fold. Hol van? Kevin jön fel. Ez probléma. Call. Hiszen most tartjuk. I call. Check. Sokan checkelünk, mert Check. nem jön be. I bet. I'm calling. Fold. I keep on. Hey, I Shit. risk. Aha, ott van valami furcsaság. Call. All in. Call. Call. I'm checking. I check. Bullshit. Nem már. Nem már. Ó, Istenem. Jó. Elvittük a pénzünket. I fold. Tartsd meg.
Úgy játékosok. 52 játékos van még bent. Raise. 80-ból. Call. I call. Call. I keep on. Fold. I'm folding. Call. Okay. Check. I check. I'm Amikor, checking. amikor bedobjuk amúgy, kétszer olyan gyorsan megy a játék. Folding. Fold. I'm folding. Call. Már megint kiesik, most jöttek be és már is ki fognak esni. Unbelievable. Akkor nem. Jó, mázlid van. 6000-et nyertél. Jézusom. I call. Fold. Nincs egy normális lapunk. Fold. I fold. All in. All in. Call. Check. I'm betting. 7, 6. Ez egy jó sor. Folding. Ez jó Check. sorhoz. De még milyen jó sorhoz? Okay. Jézus. Excellent. Incredible. Szép. Kilences, 6-os. Fold. I'm raising. I'm folding. Call. No Miért problem. kell már az I keep első on. I go körben menni? out. Call. Nem értem soha. Check. És ott a 9-es pár. Check. Vittünk volna mindent. Check. Check. Megvertük volna Spanyolországot. Check. Simán. Check. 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 6000-ből már, I'm good. egy dollárból már megveszem Amerikát. Na jó. Egy házat talán. Még az sem. 10-es pár. Aha. Aha. Call. Tartjuk. Tartunk mi mindent. Call. Fold. Call. Call. Check. Mhm. I check. Aha. Check. I'm checking. Checking. Check. Check. Miért nem jön be egy 10-es? I'm betting. Most nem jön be egy Call. 10-es. I fold. Call. Call. I Check. call. I'm out. És nem jön be a 10-es. Figyelj, ennyire checking. éreztem, hogy nem I jön be a check. 10-es. Hey, I risk. Akkor megyünk tegyél 160-at I'm egy 10-es. folding. I'm calling. És nem jön be. Check. I'm checking. Check. Nyertük. Oh my god, van 8000. Lassan visszanyerjük a pénzünket. Ugye, vagy 9200-ra gondoltam. Fold. Fold. Köszönöm. All in. I fold. I All got in. out. All in. All Call. in. Na. Kiesik 2 játékos. Vagy nem, visszakapja a 30 dolcsit. Ennyit kaptál, ne vissza 40-et. Oké. I keep on. I go out. I call. Raise. Call. Köszönöm. Fold. I'm out. Call. I check. Check. I check. I'm checking. Check. Aha. Ja. Ladies and gentlemen, bet. I'm all in. Fold. Yippee! Yippee. Fritzének nem gazdaságos ez a póker. Fold. Fold. Ladies and gentlemen. Ó, már csak 38 játékos van, szerintem rekordot döntöttem, sose jutottam el idáig, hogy ilyen... Aj, nem már! Call. Eltartom. Call. Check. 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 I'm betting. I keep Tartjuk. on. Call. És biztos Check. vagyok a lapomban, abban az egy párban. Check. Operation. Támadáma. Ne! Miért voltam biztos? Hülye Frici, hülye vagy. Komolyan mondom, hülye vagy, hogy ez már fáj. I'm out. I keep on. I'm folding. Call. Check. Nem lesz meg az a 9000? Check. Bet. Okay. Raise. Call. All in. Check. I'm betting. Call. Okay. Check. Perfect. Perfekt. Zsír. 33 játékos maradt. Megint ez a 7-es 2-es, ezzel mit csináljak? Fold. I fold. I call. Check. Check. I'm checking. Bet. I keep on.
Check. I check. Super. Oh my goodness. Ez az én esküszöm altat. Hallgass Jazz, te és tutira elalszunk. 26 játékos maradt, hallod? Benne lesznek a top 20-ban talán, 25-ben talán, esetleg. I'm Így out. talán. Call. I'm calling. Call. Hold. Check. Check. Well, raise. Erre. Hold. Call. Check. I check. Check. I'm checking. Gigantic. Aha. Írták Steamen. Zsír. Jó, nem fognak megpókolni teljesen, mert Call. nem tetszik nekem. Call. El vagyok utolva, hát ha veszik, hogy nem kéne zavarni. I'm checking. I'm checking. Check. Check. Okay. I'm checking. Okay. Check. I'm checking. Miért nem jön be a fogunkra való? Hey, I risk. Call. Zsír. Call. Call. Jó, üssétek el az összes pénzeteket, légy szíves. Check. A lényeg, hogy benne vagyunk a top 25-ben. I'm Ez checking. az! Check. Na két te. Tiéd, s mennyi pénzed van, hagyjad már, adjál már két dolcsét, légy szíves. Hú. Na semmi pénze, annak se sokkal több. Call. I'm calling. Hát Calling. annak már minden. I'm calling. 10-es, 6-os, Call. tartjuk. Check. És nézd meg, Okay. most ebben a játékban valahogy is szín. Check. Eddig nem láttam. Check. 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 Bet. Call. Na akkor nyold meg. Neked 1400 semmi se. Fold. I keep on. Check. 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 Yes. Na megint ez a 10-es, 6-os. 6-os, 10-es, I call. 10-es, 6-os. tartjuk. Call. Megint nem lesz én mérges leszek. I check. I'm checking. 10-es szint legalább van. Fold. Most lehet, hogy lesz szín is. Call. Figyeld már, csak rá kellett kiabálni. Call. I'm folding. I bet. All in. Semmit legtesen. Ne, veszettünk. Kiestünk a kupából, a tornából. Srácok, 20-ként fejeztük be. Nem is olyan rossz. Ahhoz képest, hogy egyáltalán nem tudok pókerezni. Szép. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót. Találkozunk legközelebb is. Sziasztok!